Sziasztok, szép jó reggeleket kívánok! Bejelentkeztem itt, és már megtettem a Facebookon is. Lesz igazán politikai jellegű lesz a... Bocsánat, épp reggeliztem. Politikai jellegű lesz a mondandóm. Méghozzá a következő. Tegnap, ahol felnőttem Komárom-Esztergom megyében, Esztergomban robbanás történt, detonáció. Erről akarok beszélni egy kicsit, és üdvözlök mindenkit, aki engem néz. Lehet osztani nyugodtan a videómat, ha gondoljátok. Esztergomban tegnap este igazából detonáció, robbanás történt. Egy elkeseredett férfi robbantott, méghozzá igazából saját magát. A megfizetett médiának az elmondása szerint igazából, akik őszintén azt írnak, amit akarnak, vagy éppen amire megkérik őket, és meg vannak fizetve. Az ilyen értesüléseim szerint Esztergom-Bubánat völgyben közüzemi számlatartozás miatt felrobbantotta magát egy ember, amiben halálesetek is történtek igazából, ugye meghalt ő is, úgymond az elkövető, és meghalt egy rendőr, egy tekkes. Már tegnap úgy cikkeztek már este egyből erről az egészről, hogy az első lesz Magyarországon az első, aki bevetés közben halt meg ilyen dolgok. Hősi mártírt azért ne csináljunk belőle, részt vettem a családnak, tényleg őszintén, főleg, hogy jó ember volt és nem korrupt, és csak a hatalmat kiszolgáló, nem mondom inkább tovább, akkor nagyon sajnálatos. Ha meg igazából tényleg csak korrupt volt, meg minden, akkor egyre kevesebb elnézést. Én ezt így gondolom, ilyen vagyok, lehet érte utálni, lehet nem utálni, nem érdekel. Egyébként meg nagyon sajnálatos dolognak tartom, ami itt történt, meg hogy ez megtörténhet, hogy annyira tudom, hogy mit érezhetett ez az ember, hogy állítólag villany tartozása volt a házon, és akarták menni kikapcsolni az áramot nála, és ebből adódóan ő közölte már délután, a leírtak alapján ugye, hogy ha bemennek hozzá, és ki akarják kapcsolni a villanyát, fel fogja robbantani magát is, és a házat is. Én voltam ugyanilyen cipőbe, kaptam is rá 3 évet, most jelen októberben a felfüggesztettem 23-án, mert mi meg devizakárosultak voltunk édesanyámmal, aki 79 éves volt, ki akartak minket lakoltatni igazából, és én is közöltem, hogy amennyiben karhatalommal idejön bárki, és az én anyám nyugalmát, az enyémet és a kutyáimat megzavarni, gondolkodás nélkül felrobbantom a házat magunkkal együtt. Szóval én védtem, ami az enyém. És szerintem ez az ember is igazából védi, ami az övé. Mert ami most ebből a rendszerben itt ki van alakulva itt Magyarországon, hogy rólunk a kisemberről, aki tényleg dolgozik, vagy élne normálisan, szépen, haladna az életbe, nem tud, mert ilyen hataloméhes korrupt szarháziak, mint akik vezetik az országot, és akik a rendszert alkotják igazából, az ilyen törvényeket, mind pedofil, buzi, köcsög, és ráadásul hozzá kell, hogy tegyem. Hogy meg csak nem is romák, mert most már erre is éleződnek ki a dolgok, itt a faji gyűlöletekre, meg ilyenekre. Ugye mi hazánkosok. Hogy ha tényleg a romákat is elszidják mindennek, azt akkor nézzük meg, hogy azért kéméket hoz ki az emberekből, nem? Hogy az ilyen vezetőink, ilyen fideszesek, meg ilyenek, igazából dőzsölnek, a kisember meg 7 nappal látéve azon idegeskedik, hogy lesz a holnap. Vagy mi lesz holnap. Vagy miben fogok kenyeret venni. Vagy például a életüket, ők még tényleg tisztességgel ledolgozott életüket, a mai 70-80 éves idősek kint ülnek a házaik előtt és koldulnak, kéregetnek, mert a nyugdíjukból nem lehet megélni. Mire jutott az ország? És most oda jutunk, és most már odáig is eljutunk, hogy egy ember azért robbantja fel saját magát, mert a villanyt ki akarják kapcsolni, mert ezek a fideszesek azt mondják, hogy ennyivel, meg annyival, meg ilyen infláció, meg olyan infláció, meg háborús geci, de itt van a legbékésebb, az a legbékésebb ország, de nálunk van háborús inflációtól kezdve minden, nem? Nem értem. Nem értem meg, hogy fajulhattunk el idáig. És a magyar ember még mindig csak ül. És semmit nem csinál.
Szóval én ma voltam nem két tüntetésen, elmondtam a Facebookon is, de békés tüntetésekre már nem megyek, szóval elegem volt. Én most már drasztikus eljárás kell ide, én szerintem ahhoz, hogy itt valami legyen ebbe az országba, és igenis, fel kell állni, és tenni kell azért, hogy jobb legyen. És ne az időseink, akiknek köszönhetünk rengeteget, tényleg kolduljanak az utcán. Igen. Látom, én erre nem kapok egy lájkot se az igazságért, de az ilyen faszopásokra, az ilyen irénkés dolgokra, meg az ilyen hülyeségre, épp ez a baj, arra vevő mindenki. De igazából ami most már kajak a létünk a tét, amúgy, mert a bört lenyúzzák rólunk, és mi ezt hagyjuk. És öngyilkosságba menekülnek az emberek, mint a devizánál is. Most is. Majd mi lesz, a vizet nem fogják tudni megfizetni? A villany nem tudják megfizetni? Ezek meg dősülnek, meg jaktozgatnak, meg nem tudom én hol, milyen luxus, nem tudom milyen izéjük van. Ilyen Amerikában valami lakosztályuk is, meg minden. Ez mind a mi pénzünk, emberek. A tiéd, az enyém, és mindenkié. Közben az emberek megölik meg magukat, mert egy közüzemi számlát nem tudnak kifizetni. Gratulálok egyébként a magyar népnek is. Tényleg. Azoknak is, akiknek a gyerekei kimentek tüntetni, az gásprével meg gumibotokkal verték őket, azoknak is gratulálok, főleg a szülőknek ott is, hogy már akkor még aznap, vagy nem aznap, de aznap egyből utcára kellett volna vonulnia minden gyereknek, a szüleinek, legyen az nő, férfi, és kiállni a jogainkért, a gyerekeink jogaiért. De a magyar nem tesz semmit. Amilyen híresek voltunk régen, pedig akkor sem voltunk nagy nemzet. Most arról vagyunk híresek, hogy mekkora birka nép vagyunk. Hogy már a románoktól kezdve már mindenki mondja, hogy már rég lógnának az ottani országban ezek a habi fejes senkiházi faszopók. Nem tudok mit mondani rájuk, tényleg nagyon mérges vagyok, hogy idáig el kell fajulni egy országnak, hogy például most is történt az a detonáció. Állítólag volt 6-7 sérült, egy meghalt, 2 ugye, és milyen érdekes, hogy itt a újságíróktól kezdve a hírbemondókig mindegyik, mire éleződik ki most is, egy telkes, egy hivatalos személy meghalt. Tényleg? Mikor vonjuk mi felelősségre azokat az embereket, akik miatt ez így kialakulhat egy emberben például, hogy megölje saját magát. Ne azzal foglalkozzál, milyen tetoválásom van, hallott, te is fogd meg magad, azt akkor görgessük tovább, hogy menj el innen, mert most nem ilyenekről van szó. Na, nekem is prostinak kellett mennem ahhoz, hogy a házamat ne veszítsem el, de csak elvették a völnerék, így is, meg úgy is, de én a családomért tettem mindig mindent, és a mai napig értük is teszek. Azt, akinek nem tetszik, ez az én rendszerem, mert sajnos a rendszernek az áldozata vagyok, mint devizakárosult, úgyhogy akinek nem tetszik, bekötheti. De jelen pillanat én tenni szeretnék az ellen, hogy végre ez ne így legyen, hogy tényleg az időseink, meg tényleg egy normális, szabad ország legyünk, amiben normálisan, élhetően élhetnek az emberek, nem pedig úgy, hogy tényleg gondolkodnak nap mint nap, hogy másnap miből fognak kenyeret venni, vagy miből fognak számlát fizetni. És akkor még neveljék a gyerekeiket is, tanítsák őket, már lassan az se lesz hol, mert már tanáraink sincsenek, és akkor sorolhatnám. Úgyhogy igazából most egészségügy. Most is történt az a detonáció, 6-7 ember sérült, azt mondják. Állítólag több helyre vittek sérülteket, 6-7 emberről van szó, legalábbis amit leírnak, hogy Esztergomban azért nem kis kórházunk van, mert én ugye ott nőttem fel. És nem akarom elhinni, hogy például 6-7 sérült emberre nem tudja ellátni az esztergomi kórháza 6-7 sérültet. Viszont, ha jobban belegondolok, persze, hogy nem tudják ellátni a munkájukat, mivel nincsen szakképesített ápoló, orvos, és ezért persze, hogy máshova kell vinni 6-7 embert. Ugye? Ez is a kormány hibája. Kérdezem én itt a jó népet tényleg, mikor fogjuk mi felelősségre vonni ezeket az embereket, akik miatt a kisember tényleg nem tud nyugodni, mert elveszik az életünket. Kajakra, most már szószoros értelmében, hogy beleüldöznek minket abba, hogy inkább dögölj meg, holott nem nekünk kéne a halálba menni, öngyilkosságba, meg az országot elhagyni. Hello!
hanem egyszerűen fel kell állni, és ezeket kell elpusztítani innen, vagy elzavarni. De tényleg. Azt akkor meg kell tisztítani az országot az ilyen tetvektől, mint ezek. Mert ezek semmi mások, csak paraziták, élősködők. És kiken élősködnek? Rajtad, rajtam, rajtunk. Magyarokon. Legyen az cigány, nem cigány, mindenkiben ugyanolyan vér folyik. És egyébként legyen cigány, roma, nem roma, magyar, nem magyar. Tök mindegy, ugyanúgy kiszipolyozzák a te életedet is, mint a másikét. Ez mégis ugyanolyan vér folyik mindegyikünkben, ugyanolyan színű, nem igaz? Cáfoljatok meg, ha nem így van. User. Elpusztításra jó szó. Ezeket kéne elpusztítani már végre ebből az országból. Meg még az életet se érdemlik ezek után. Mi mikor vonjuk felelősségre? Mert egyébként én ezt a halálesetet is, most ezt a tekkesét, meg ezt az emberét, a közüzemi számla miatt, aki fölrobbantotta magát, elmondom nektek, ez a Fideszesnek a 130 csicska köcsög, mert nekem nem bátor emberek, ezekre írható be. Orbán Viktornak, a miniszterelnöknek. Annyira olvasom a kommenteket, hogy a hivatalos személynek, a családjának, a tekkes családjának őszinte részvétét fejezi ki. A belügyminiszter és az Orbán Vitya is, mindegyik. Tényleg, és az ember, aki elkeseredettségében saját életét elvéve öngyilkosságba menekült. Miért? A rendszeretek miatt. A nagy megemelt árak miatt, meg az adók miatt, meg a mindent, amit csak állandóan folyvást ránk raktok. Ti, akik egyébként meg pedofilok, buzik, és még nem is tudom, hogy még miket mondjak. Tényleg. Azt még előadják magukat, hogy nagy keresztény családbarát, faszom. Tényleg hol? Na, ő neki hol van például, hogy neki, aki ezzel megtörtént, ő neki hol van a részvétnyilvánítás? Vagy a családjának? Sehol. Csak a tekkesnek. Igaz? Persze. Úgyhogy igazából nagyon fel vagyok háborodva, elegem van ebből a rendszerből, hogy az emberek halnak meg, ezek miatt a senkik miatt, akik dőzsölnek, nekünk meg a bőrünket már le akarják rágni. Itt nagyon drasztikus változásokra és fellépésre lenne szükség. Én úgy gondolom, ezt már szép szóval nem lehet. Itt szerintem most már igenis fegyvert kell fogni, vagy én már nem is tudom, hogy mit kellene mondjak. És igenis meg kell, hogy védjük saját magunkat, a hazánkat, a gyerekeinknek a jövőjét. Mert ezektől meg kell védeni. Mert ha nem, akkor itt nagyon csúnya világ lesz. De úgy lesz csúnya, hogy nekünk kis emberek éhezedni fogunk, és ilyenek. Inkább lángoljon az egész ország, én most már azt mondom. Azt építsünk egy újat. De igazsággal élhetőbbet. Ezeket meg pusztítsuk el innen. Mert ez már nem emberi, amit megy ebbe az országba, én azt mondom. Úgyhogy aki velem egyetért igazából, és szintén tenni akar ezért az országért, a jövőért, a gyerekeiért igazából, és az élhetőbb országért, az ne elhagyja az országot, hanem igenis szerveződjünk. És igenis, nem mi meneküljünk el a saját országunkból, hanem ők vagy fogják meg magukat, mondassuk le őket, és pusztuljanak, ahova akarnak, vagy pedig akkor legyen harc. Muszáj. A történelmekben is voltak nagy csaták. Most eljött az ideje ezek szerint megint, hogy csatázzunk. Mert más választást nem hagytak. Van az a mondás, elmondtam a Facebookon is. Még kér a nép, addig adj nekik. Kért a nép. Már lassan 3 éve tüntet a nép. A diákoktól kezdve mindenhol. Igaz? Igaz. Adtak? Nem. A mai napig még csak elvesznek, és még jobban, és még jobban. Elég volt. Úgyhogy, ahogy szintén még a régen mondták, talpra magyar. Itt az ideje. Sziasztok!